kezdtetek az új zenekar, tagokat kerestétek, és a gitárosotokkal egy pályaudvaron találkoztál. Hogy és hogy Így van. szimpatikus volt a srác, hogy gitár volt nála, vagy szemeztetek, vagy hogy? Nem teljesen. Valójában az történt, hogy Tom ismerte a Without Face-t, és nagy rajongója volt, és amikor meglátott a pályaudvaron, akkor odajött és kérdezte, hogy nem te vagy a Without Face énekesnő, és mondtam, hogy nem. Egyáltalán nem, semmi közöm nincs hozzájuk. A tesóm volt. Tesóm. Igen, aztán megkönyörültem rajta, és mondtam, hogy hát már nem. És elkezdtünk beszélgetni, és akkor én még nem tudtam, hogy ő gitározik, és mondtam, hogy igen, van ez az új zenekarom, marha jó egyébként, és szuperul alakulnak a dolgok, és mondtam, hogy ja, egyszerű, oké, akkor csáv. És találkoztunk ismét egy pár héttel később egy Dillinger Escape Plan koncerten, ahol ismét jól beszélgettünk, és kiderült, hogy gitározik, és mondtam, hogy na, megint egy gitáros. Tehát mindenki gitározik randomban. És megadta a telefonszámát, vagy az e-mail címet, és mondtam, hogy igen, persze, majd írok. Aztán nem írtam hónapokig, mert addigra már olyan szinten elcsüggettem, tehát elkezdtük a Tomerát egy különböző felállásban, és annyira nem működött, és egyszerűen félelmetes volt, hogy ekkora városban, és lehetetlen olyan embereket találni, akik tényleg technikailag ez Budapesten vagy Magyarországon sincs másképpen egyébként, és utána hogy találkoztál újra ezzel a szűkes sráccal egyébként? Igen, aztán mégiscsak küldtem neki egy e-mailt, és küldött nekem egy kazettát néhány ötlettel, meg talán küldtem neki egy szöveget a Radnóti versnek az angol fordítását, Félelmetes angyalnak az angol fordítását, amiből aztán az első dalunkat írtuk. És írt rá néhány riffet, meg egy fél dalt, és amikor meghallottam, akkor mondtam, hogy ő lesz az ember. És ő lett aztán a fő dalszerző is, igaz? Így van. És most már azt mondhatjuk, hogy nagyon jól mennek a dolgok, hiszen ti vagytok a kiadótoknál az egyik legjobban eladó zenekar. Igen, állítólag. Ilyen rémhíreket hallottam én is. Na hát ez nagyon jó, gratulálok. Folytatjuk a beszélgetést, most következik a Magyar Aggregátor legújabb klipje, itt nálunk a Headbangers Ballban. Szóval különböző újságokból ismertünk zenekarok, azok tényleg csak a top, a tető, a csúcsa azoknak annak az egész óriási szintének, ami ott van, és hatalmas harcok mennek az Egyesült Államokban minden egyes klubkoncerttél. Hogy ment ez Londonban? Mennyiben különbözik Amerikától, vagy akár Magyarországtól az ottani zenei élet? Igen, itt is abszolút, azaz ott is abszolút ugyanez a helyzet. Rengeteg zenekar van, akik mind ugyanazokat az előzenekari pozíciókat szeretnék megkaparintani, ugyanazokra a turnékra pályáznak, tehát szinte lehetetlen egy jó turnét megkaparintani. És elég nagy pénzeket is kell értük fizetni manapság. Magazinokkal ugyanez a helyzet, olyan zenekarokkal állnak leginkább szóba, akik mögött nagy kiadók állnak, akik finanszírozzák a reklámozás részét nyilván a dolgoknak, akik mondjuk a fél magazint felvásárolják. Szóval nagyon-nagyon-nagyon nehéz mostanában. Nagyon rendkívül szerencsésnek kell lenni ahhoz, hogy az ember tényleg úgy belekerüljön magazinokba, hogy nem áll mögötte egy major kiadó. És a klub élet hogy néz ki? Egy Tomera koncertet már meg tudnátok reszkírozni Londonba, akár egyedül? Hogy egyedül játszatok, és akkor hány ember jönne el, vagy melyik? Igen, tavaly volt 2 saját koncertünk Londonban, tehát az első az egy ilyen nagyjából 200-300 fős klubba volt, ami aztán sold out volt. Tehát, igen, az összes ugye elfogyott szerencsére. Utána pedig volt egy kicsit nagyobb koncertünk később az év során egy ilyen 500 fős klubban, ahol egy nagyjából elég jó megtelt a hely, meg most is lesz egy júliusban, szóval Londonban jól megy. Hányszor játszatok Londonban egy évben körülbelül, hogy lehet belőni? Hát egyszer-kétszer maximum.
Tehát nincs az, mint ami itt van szokás, hogy egy zenekar a városában minden hónapban föllép néha. Nem. Annál azért kicsit nehezebb koncerteket kapni. Főleg most, hogy igazából nem csak most, de főleg amiatt, hogy például a Tomára nem igazán egy színzenekar, tehát semmi közünk a emo, hardcore mozgalomhoz, ami nagyjából megtölti a klubokat. Ja, abszolút, hát mindenki érdekes hajvágásokkal rendelkezik. Szóval nehéz és kemény munka. Nehéz, de mondjuk Londonon kívül más a helyzet, tehát ott meg még nehezebb, hogy úgy mondjam, megtölteni a helyeket, mert miért? Nem tudom miért, de így van. Magyarországon is így megy, hogy vidéken mindig, hát azért Budapest is egy 2 milliós város, és vidéken mondjuk, ahol egy 10-15 ezeres vagy akár 100 ezeres helyen azért ugyanannyi embert összeszedni, mint ami Budapesten van. Hát igen, de vannak azért ott kint is elég nagy hagyjuk. Nehézségek. Oké, folytassuk a beszélgetést, maradjatok velünk!